Sziasztok! Ismét Dani 120 vagyok, és megint velem van Dudu 28. Ma két dolgot fogunk megcsinálni. Első dolgunk, hogy átugrálunk a láván. Kezdhetjük is. Először Dudu megy, kezdheted is. Mehet Dudu. Jó. Egy gyűjtősben vagy, igen. Aha. Jó, várjál. Most Dudunak adtam egy tűzállóságitalt, mert hogyha megjönnek, hogy ki kell tépézni. Úgy. Akkor T per 5 8-hoz így mehet is. Ez mi? Akkor most megpróbálom én. Kreatívba viszem végig, nem tudom. Hogyha nem sikerül, akkor csak kirepülöm. Akkor próbálkozom Dudu. Jó. Óvatosan. Jó, nem baj, menj vissza. Nem az elejére, ne ott is jó. Na, nézzük, hogy mehet. Jó. Mehetünk is a split-be. Na, itt vagyunk a split-be, hogy nehezítse a dolgunkat, felveszünk egy tök fejet, amiben nem nagyon látunk. Te is felvetted, Dudu? Most. Igen. Akkor kezdődhet is. 3, 2, 1. Megvan mindjárt. Aha. Akkor is én nyerek. Bíró, csaló! A szélén át. Jaj! Majdnem belestem. Jó? Amíg Dudu készülődik, amíg elmondom, hogy mi következik, meglepetésként a videóba belerakunk egy hóharcot. Ez arról fog szólni, hogy hógolyóval dobáljuk egymást, és nem lehet rajtunk semmilyen páncél. Szóljál Dudu, ha kezdhetjük. 3, 2. De én még visszamegyek a váramba. Na. És elkezdődött a hóharc. Jó, hát idáig nem bírok elvonni. Hát ennek nem tudom, hogy amúgy mi értelme van. Remélem, hogy gyűjtősben van, vagy survivalben. A profilba kezdjét. Egy baj van, nem tudok bejutni a házalba. Meg se sebez a hógolyó engem se. Nem mindegy, akkor a hóharcot hagyjuk abba. Sziasztok!